Ilyen nagy lelkesen kimentünk barátokkal együtt tüntetni. Többszöri felszólítás után megkezdték a bírságolást, azt hiszem 2 héten belül meg is kaptam a rendőrségtől az ítéletet, hogy 85 000 forint bírságot vagyok köteles fizetni, és kitaláltam erre egy akciót, hogy 2000 forintért vehetnek tőlem printeket, és akkor én ezzel összegyűjtöm a bírságra valót. Hát ez gyakorlatilag egy nap alatt összejött. Diacsics Renáta vagyok, Renyaként szoktak ismerni mostanában. Tervező grafikus vagyok. Az egyetemen nagyon sokat foglalkoztam ilyen a tervező grafika mellett képzőművészeti tevékenységekkel, festészet, stb. És általában az volt, hogy így a műteremben így burjánoztak szét mindenfelé a cuccaim, hordtam be a szemetet, hogy ez még tuti jó lesz valami, ez az ilyen igazi gyűjtögető életmód. És akkor egyik reggel jött be az egyik csoporttársam, és így ránézett erre a szemétdombra, aminek a közepén ott tocsogtam valami ragasztóban, és akkor mondta, hogy na, már megint beindult a renyagyár. Nekem az volt az egyik legfőbb szórakozásom, időtöltésem ilyen gyerekkoromban is, hogy lerajzoltam az aktuális napomat, hogy mi történt aznap. Volt is erre egy ilyen kis naptárom, hogy a megfelelő dátumhoz volt egy ilyen kis rubrika, és berajzoltam, hogy ez a nap eseménye. És ez egy ilyen szomorúbb időszak volt, szóval ezt utólag úgy tudom vizsgálni, hogy valamiféle terápiaként csináltam ezt. Még tervező grafika szakos egyetemistaként egy barátnőjével közösen indította el az első Facebook oldalát, a Szent Kávé rajzszakkört, ahol saját, barátaik és ismeretlenek aranyköpéseit illusztrálták. Volt ebben egy partnerem, a Csató Csenge, akivel elég szépen egymásra találtunk, és az volt az egyik időtöltésünk, hogy beültünk kávézókba, főleg a nappali kávézóba Pécsen rajzolgatni, de ezek még inkább ilyen nagyon könnyed kocsmarajzok voltak, ilyen kis magánéleti szerencsétlenkedések, vicces elszólások, és azt gondoltuk, hogy ez igazából csak nekünk vicces, de elég gyorsan nyilvánvalóvá vált, hogy ezzel tök sokan tudnak azonosulni. Valahogy én így jobban ráfügtem erre a tevékenységre, hogy már egyszerűen így nem bírtam nem odafigyelni az elhangzó mondatokra, és így gyűjtöttem elég sokáig az asztalfióknak, és akkor így gondoltam egyet, hogy hát jó, hogyha a Szent Kávé most már nem is létezik, de akkor én ezt vihetném valahogy tovább, de az nem lett volna fair, hogyha ezt Szent Kávé rajzszakkör néven folytatom, úgyhogy átneveztem Renyagyárnak. Ezen az oldalon képregényszerű, naív rajzaival belső dilemmáira és aktuális, sokszor közéleti eseményekre reflektál szarkasztikus humorral. Egyébként valós, szóval ők mind az én ismerőseim és az ő elkapott mondataik, de egyre gyakoribb az, hogy főleg a közéleti témáknál, hogy én vagyok a főszereplője, mert ez a mondat, ami mondjuk szerepel a képen, az így valójában csak az én fejemben jelent meg. Elég gyorsan úgy alakult a dolog, hogy szabadúszóként próbáltam ki magam, és az Insta oldalam a Renyagyáron keresztül kerestek meg egyre többen civil szervezetek, nagy arányban emberi jogi szervezetek, és hát ők is azért kerestek meg valószínű engem, mert látták a rajzaimon, hogy olyan témákat érintek, amikkel ők is foglalkoznak. Itt állok az egyik kedvencem előtt, ez egyébként egy régebbi kép, ez nem az elmúlt 1 évben készült. Szerintem eléggé összefoglalja azt, hogy egy ilyen autokrata rendszerben mennyire jellemző az, hogy eszköznek tekintik a nőket, és hogy így a jogok csorbulnak ezzel. Most mondjuk eszembe jutott, hogy az Emma Egyesület, aki például hátrányos helyzetű nőket segítenek. A Helsinki Bizottsággal meg különösen nagyon szeretek dolgozni, mert ott úgy érzem folyton, hogy mindig tanulok is valamit. Olyan emberekhez igyekeznek szólni, mint amilyen én is vagyok. Szóval, hogy nem feltétlenül
vagyunk tisztában a jogi oldalával dolgoknak. Például, hogyha azt mondjuk, hogy jogállamiság, akkor nagyon nehéz megfogalmazni, hogy ez mit akar. Hát ezt egyébként nagyon nagy örömmel készítettem el azután, a hangulat után, amit így a Pride-on mind átéltünk, akik ott voltunk. Szóval ez ilyen végre egy ilyen örömteli üzenet. Úgy éreztem, hogy most egy ilyet kirakhatok, hogy nem valami fájdalmas eseményen kesergünk, hanem kicsit így benne van egy győzelem is. Renáta a gyülekezési törvény korlátozása miatt tartott márciusi tüntetésen is ott volt, ami a Pride-dal ellentétben nem alakult jól számára, a rendőrség szerint szabálysértést követett el. Az első hídfoglalás alkalmával történt, hogy ilyen nagy lelkesen kimentünk barátokkal együtt tüntetni. Egy maroknyi tömeg maradt már a végére, és a rendőrség felszólított minket, hogy hagyjuk el az úttestet. Többszöri felszólítás után megkezdték a bírságolást, vagy hát az adatainkat fölvenni, és akkor mi többen leültünk a földre. És nem annyira érdekelt akkor minket a következmény, meg ugye ez a legelső ilyen jellegű tüntetés volt, úgyhogy nem volt tapasztalatunk ebben, hogy mi fog következni ezután, és akkor felvették az én adataimat is, és pár héten belül, azt hiszem 2 héten belül meg is kaptam a rendőrségtől az ítéletet, hogy 85 000 forint bírságot vagyok köteles fizetni közlekedési szabálysértésért. És itt pont egy olyan helyzetben voltam, hogy ez anyagilag is megterhelő lett volna, meg az igazságérzetemet is sértette, és kitaláltam erre egy akciót, hogy 2000 forintért vehetnek tőlem printeket, és akkor én ezzel összegyűjtöm a bírságra valót. Hát ez gyakorlatilag egy nap alatt összejött, ami engem iszonyatosan meglepett. Szóval, hogy én nem gondoltam azt, hogy az emberek jó indulatával akkor ilyen szinten találkozom, meg hogy egy ilyen tábor áll mögöttem. Inkább a 20-30-40 évesek korosztályában népszerűek a rajzaim. És hát az a helyzet, hogy igazából elég ritkán állítok ki galériában is. És valahogy ez a galériás világ számomra egy kicsit ilyen elitista is. És nagyon sokan úgy gondolják, hogy kávézókban kiállítani, az egy kicsit így lealacsonyítod magad. Én viszont szándékosan próbálom bevinni olyan környezetbe a képeimet, ahol azok is találkoznak vele, akik azt gondolják, hogy egy galériában nekik semmi keresni valójuk, mert hogy az egyszerűen nem az ő közegüknek szól. Mit jön be ez a társadalmi felelősségtudat, vagy nem tudom, hogy nevezzem, hogy nem csak magamért állok ki, hanem másokért is. Szóval, hogy nekem itt van ez az eszköz a kezemben, de másoknak nincs ilyen lehetőségük. Kicsit bűntudatom van ezért, hogy nem álltam jobban bele. Később, amikor már láttam, hogy ez a bírságolás milyen méreteket öltött. És hogy ezeknek az embereknek tudjak valamilyen támogatást nyújtani, hogy ők is úgy érezzék, hogy nincsenek egyedül. Túl sok közéleti tartalmat fogyasztok most már én is, úgy érzem. Egy kicsit ebből néha igyekszem visszavenni, de szerintem nem lehet. Szóval olyan szinten a mindennapjaink részévé vált, valójában ezért is uralkodott el a témáim között is. Ahogyan gyerekkoromban is terápiás jelleggel használtam az alkotást, úgy ez megmaradt felnőtt korban is, hogy próbálom lereagálni azokat a történéseket, amik bennem feszültséget okoznak. És nekem mondjuk ez az eszközöm rá a rajz. Hát sokat gondolkozom azon, hogy mennyire aktivizmus az, amit csinálok. Hát egyébként valamilyen tekintetben az, főleg ha azt vesszük, hogy most már nagyon gyakran odaállok ügyek mellé, ezeket meg is osztom akár az oldalamon, főleg sztoriban. Szóval azért most már tényleg nem mindegy, hogy mit teszek ki a kirakatba. Hát ez egy ilyen
nem tudom, egy ilyen általános szorongásnak a lereagálása, amikor így vágysz arra, hogy a dolgok jobbra forduljanak, de azzal találod szembe magadat, hogy nincs remény. Az Instagramon mindenki egy ilyen tökéletes oldalát igyekszik mutatni, főleg, hogyha itt a klasszikus értelemben vett influencerekre gondolunk, akik reklámoznak termékeket, és hogy szerintem nagyon fontos, hogy mindenki találkozzon az esendőséggel, ami igazából mindannyiunk életében jelen van. Szerintem tök fontos eszköz a humor, szóval, hogy egy kicsit el tudod engedni azokat a mindennapi küzdelmeket, amikkel szembe találjuk magunkat. És ezek nagyon nyomasztó dolgok, de az tök jól esik, hogyha egy fél percig tudsz ezen nevetni.